A nevem dr. Erbst András, gerincbetegekkel foglalkozom elsősorban. Van egy magánrendelőm, illetve egy klinikám, ami a gerincbetegségek konzervatív, tehát nem műtéti kezelésével foglalkozik, és műtéti tevékenységet is folytatok, ami 2010 májusa óta kiegészült az endoszkópos gerincműtétekkel, amit én végzek jelenleg egyedül Magyarországon. Kétségtelen, hogy a gerinc az a mozgató szervrendszer váza, és erre van felépítve tulajdonképpen az egész mozgatóapparátus. Ennek megfelelően nagyon nagy igénybevételnek van kitéve, különösen a gerinc alsó szakasza, amit ágyéki gerincnek hívunk. Tulajdonképpen a feladata kettős. Egyrészt a benne futó idegi elemeknek, a gerincvelőnek, illetve az ideggyököknek a védelme és a megóvása a külső erőbehatásoktól, másrészt pedig a törzs mozgatása, illetve az abban való részvétel, ami szintén fontos a helyváltoztatáshoz, és mindenféle mozgásban szerepet játszik a gerinc is. A porckorong feladata meglehetősen speciális. A csigolyák között helyezkednek el a porckorongok. Ugye azt látjuk, hogy itt van egy csigolyatest, itt a másik, és a kettő között egy rugalmas, egy gyűrűként felfogható porckorong helyezkedik el. Ha már nézzük az ábrát, akkor látjuk, hogy itt lépnek ki oldalt az ideggyökök, amik az idegi információkat szállítják. A porckorong feladata a csigolyák rugalmas összeköttetése és a rezgés és a nyomás energia felfogása, tehát egy ilyen rugalmas rögzítőrendszerként kell elképzelni, és ez a fő funkciója is. Milyen betegségei lehetnek a porckorongnak? A porckorong betegségei döntő többségükben kopásos, degeneratív eredetűek. Ilyenkor a porckorong vagy kitüremkedik, vagy a nagysága csökken, vagy az életkor előre haladtával a porckorong víztartalma csökken, és a benne levő fehérjék struktúrája megváltozik. Amennyiben ezek az elváltozások gyorsan, így traumaszerűen következnek be, akkor porckorong sérvről, kitüremkedésről beszélünk, ha pedig egy lassú folyamat következtében a porckorong mindig egy picit megsérül, picit veszít az ellenálló képességéből, akkor egy ilyen lassú degeneratív gerincbetegség fejlődik. Bármit is teszünk, akár műtéti, akár nem műtéti úton, a porckorong degeneráció vagy sér folyamata nem lelassítható, de nem állítható meg, és nem fordítható vissza. Az életminőség javításának a legfontosabb eleme mindig a fájdalom csillapítása. Erre különböző gyulladáscsökkentő eljárások, fájdalomcsillapító eljárások vannak, és amikor a fájdalomcsillapítás megtörtént, akkor nagyon fontos, hogy elinduljon egy olyan rehabilitációs folyamat, amikor azt az állapotot igyekszünk megcélozni, ami az adott epizód előtt volt, tehát magyarul szeretnénk visszaállítani a gerinc mozgékonyságát, a gerinc környéki izmok izomerejét, és a rehabilitációnak a legdöntőbb eleme az mindig valamilyen aktivitási program. És ez az a pont, ahol a kettlebell és a gerincbetegségek találkoznak, mert a kettlebell egy olyan aktivitási programot tud a gerincbetegség bizonyos stádiumaiban adni, ami mással nem igen helyettesíthető. Nagyon fontos megérteni azt, hogy általában, amikor mozgásról, aktivitási programról beszélünk egy gerincbeteg életében, akkor a gyógytornászok zöme is úgy gondolja, hogy a legfontosabb, hogy az ágyéki gerinc környéki izomköpeny visszaerősödjön, és hogy ezeknek az izmoknak a megerősítése okozza a beteg jobb közérzetét. Ez részben így van, és a kettlebell hatása is ebben is megnyilvánul, hiszen az ágyéki gerincnél jelenlévő méhátizmokat a kettlebell hihetetlenül jól fejleszt és nagyon jól erősíti, de legalább ilyen fontos a mozgás maga, hiszen a porckorongoknak az a fő bajuk, hogy nagyon rossz az anyagcseréjük, és úgynevezett diffúzióval szedik be a
az anyagcsere során az anyagokat, ami a fölle mozgásból ered. Tehát a porckorong mozgása során egy ilyen pumpa mechanizmussal jutnak ki és be az anyagok. Ha az ülő életmód miatt, vagy fekvőbetegség, vagy valami hasonló probléma miatt a gerinc nincs mozgásban, ez a diffúzió nem jön létre, az anyagcsere elégtelen lesz, és föl fog gyorsulni az a degeneratív folyamat, ami jelen van amúgy is. És amikor aktivitási programot végzünk, bármilyen mozgást, sportot végzünk, vagy akár csak gyalogolunk, akkor ez a mechanizmus áll helyre, tehát ez a fajta pumpa funkció áll helyre, és a porckorong anyagcseréje javulni fog. Kettlebell instruktoroknak mit javasol, hogyha hátfájós, derékfájós beteg érkezik? Szerintem az első és legfontosabb kérdés mindig, hogy pontosan tisztázni kell, hogy mi a beteg panaszainak az oka. És amíg nincs meg a panaszok oka, eredete, addig nem nagyon javasolom az edzést, hiszen ritkán, de előfordulnak nagyon meglepő történetek, akár daganatos betegség, vagy akár olyan instabilitás kerülhet fényre, vagy derülhet ki, ami miatt nem tesz jót az edzés. Én az utolsó vagyok, aki bármilyen mozgásprogramtól eltilt egy beteget, de kétségtelen, hogy ahhoz, hogy azt tudjuk mondani valakinek, hogy te gyere és edzél, ahhoz biztosnak kell lennünk abban, hogy nincs olyan strukturális elváltozás a gerincen, ami lehetetlenné teszi a mozgásprogramot. Mit tegyen akkor a beteg, hogyha az orvos azt mondja neki, hogy ne mozogjon? Hát, hogyha azt mondja neki, hogy ne mozogjon, akkor már rendelőből se tud elmenni, tehát ez nem egy jó tanács. Alapvetően legyen azért ezzel a tanácssal kapcsolatban kétkedő. A betegeknek, illetve azoknak, akinek valamilyen gerinc panasza, gerinc környéki fájdalma van, azt tanácsolom, hogy a rendelkezésre álló legmodernebb diagnosztikai eszközök igénybevételével jussanak oki diagnózishoz, tehát derüljön ki, hogy mi a panaszok eredete. Tehát oki diagnózis, fájdalomcsillapítás, aktivitási program, szerintem ez a három fontos szempont. Másfelől viszont azt a tanácsot ritkán érdemes elfogadni, hogy nem mozogjon és ne legyen aktív.